Hátsó gáncs Osztotogári rajta. Itt is látható, hogy a nagy dobásokból az előbb bemutatott eséseket alkalmazzák, és nagyon sokat gyakoroljuk ezeket az eséseket azért, hogy a legkülönbözőbb helyzetekben képesek legyenek koordinálni a mozgásokat a gyerekek. Csapjál már közé! Csípődobás nyakfogással rajta. Kis belső horogdobás rajta. Kéjjebb menjetek, gyerekek, kéjjebb menjetek. Nagyon sokat ügyesítjük a lábat, azért, mert lábbal is rengeteg dobást lehet alkalmazni. Ippon Sayonage, egykaros váldobás rajta. Nagy belső horogdobás lábfelkapással rajta. Páros lábfelkapás rajta. Most a nagyobb, komolyabb dobásokat, haladó dobásokat fognak végrehajtani. Oda középre álljatok, Kornél, jó? Úgy. Jó. Kaszáló csípődobás rajta. Emelőváldobás rajta. Ezekhez a dobásokhoz már fizikailag is jobban felkészültnek kell lenni, haladóbbat csinálják. Bokasöprés rajta. Nagyon sok gyakorlással láthattuk, hogy mozgásból hajtották végre ezt a dobást. Ezzel kialakul az alkalmazkodó képesség az ellenfél mozgásához. Fejen átdobás. Gyertek ide a két szélére. Dávidék kezdjék. Gyere. Lajos. Úgy van. Kornélió.